A Jackpot F1 padlizsánt szeretném önöknek bemutatni. Itt most egy ládával készítettem össze. Hát hogy is néz ki egy ilyen padlizsán, amikor kiszállítom április végén, május elején. Egyrészt ugye nagyon izgalmas, hogy ilyenkor még a kis szikleveleket ott még ugye lehet látni, de hát maga a növény az jellemzően már ilyen 15, 20, 25, 30 cm magas, és egy ilyen kis 10-es, 12-es cserépben van megnevelve. Tehát hogyha így gyakorlatilag megnézik, akkor lehet látni, hogy már egy nagyon szép kis formás növényke, ez a Jackpot F1 padlizsán, ez a Solanum melongena, ami hát igazából egy igazi balkon padlizsán tulajdonképpen. Ez egy ilyen kompakt növekedésű, balkonra, teraszra, bárhova kiültethető, akár egyesével, akár többesével kitűnően lehet termeszteni, tehát kezdő kertbarátoknak is szeretném a figyelmébe ajánlani. A termései azok picikét kisebbek, mint a megszokott fajták, jellemzően olyan 80 grammosok szoktak lenni, de hát hogyha itt a képen megnézik, illetve hát már nyáron is forgok róla forgati videót, akkor látszik a nagyon szép lilás, feketés termése, amelyet azt gondolom, hogy mindenki, aki egy picikét szeretne odafigyelni az egészségére, és gyakorlatilag finom, friss, egészséges terméseket leszületelni a zöldséges kertjébe, vagy éppen a teraszán, annak érdemes ezen a balkon padlizsán, ezen a Jackpot F1-en elgondolkoznia, amelyeket hát ilyen méretben és ilyen kiszerelésben kínál a kertészetem.